áldás békesség. Áldott feltámadás ünnepeket kívánok mindenkinek, aki hittel, reménységgel tekint életére, tekint a jövőbe, úgy, mint aki tudja, hogy Isten nem csak teremtő, nem csak gondviselő, hanem szabadító Isten, aki az embert a végre teremtette, hogy vele örökké tartó boldogságban éljen. A feltámadás ünnepe, Jézus Krisztus feltámadása épp arra mutat rá, hogy Isten az ő tervét beteljesíti, és a tőle elszakadt embernek megadja azt a lehetőséget, hogy hitáltal ő is elfogadja a bűnbocsánatot, kegyelmet, részese lehessen az üdvösségre való feltámadásnak a Jézus Krisztusba vetett hitáltal. A feltámadás első zsengéje Jézus Krisztus, és az elsőt követik majd a proféták, az apostolok, és mindazok, akik a világ minden tájáról, minden részéről, majd az Isten országában asztalhoz telepedhetnek. Majd kérdezik ott a mennyek országában, kik ezek? És azt mondja az angyal, ezek azok, akik megmosták a ruhájukat a bárány vérében. A feltámadás története János evangéliumából így szól. A hét első napján, kora reggel, amikor még sötét volt, a magdalai Mária odament a sírhoz és látta, hogy a kő el van véve a sírbolt elől. Elfutott tehát, elment Simon Péterhez és a másik tanítványhoz, akit Jézus szeretett, és így szólt hozzájuk. Elvitték az urat a sírból, és nem tudjuk, hová tették. Elindult Péter tehát és a másik tanítvány, és elmentek a sírhoz. Együtt futott a kettő, de a másik tanítvány előre futott, gyorsabban, mint Péter, és elsőként ért a sírhoz. Előre hajolt, és látta, hogy ott fekszenek a lepedők, de mégsem ment be. Nyomában megérkezett Simon Péter is, bement a sírba, és látta, hogy a leplek ott fekszenek, és hogy az a kendő, amely a fején volt, nem a lepleknél fekszik, hanem külön összegöngyölítve egy másik helyen. Akkor bement a másik tanítvány is, aki elsőnek ért a sírhoz, és látott, és hitt. Még nem értették ugyanis az írást, hogy fel kell támadni a halottak közül. A tanítványok ezután hazamentek. Az üres sír Jézus feltámadásának a bizonyítéka. Isten igéje az emberi elgondolásokat nem takargatja el, amely arról tesz bizonyságot itt az asszonyok szájából, hogy elsőre azt gondolták, hogy Jézust elvitték, és nem tudják, hogy hová tették. Azért, mert nem az emberi szó az első bizonyíték arra, hogy Jézus feltámadt, hanem a proféciák, az ígéretek beteljesülése és Jézus megjelenése az ő tanítványainak, amikor csak néhányan voltak együtt, zárt ajtók mögött, és majd utána, amikor többeknek megjelent. Jézus megjelent a tanítványoknak, Jézus beszélt velük, Jézust felismerhették sokan, Jézus szemük láttára ment a mennybe, hogy az Atya jobbján legyen. A feltámadás ünnepén a lényeg azonban, hogy mi is higgyünk Jézus feltámadásában és a mi feltámadásunkban, mert Jézus értünk halt meg, és értünk támad fel a halottak közül, hogy hitáltal örökre az övéi legyünk. Amen. Köszöntöm a kedves nézőket, legnagyobb ünnepünk a húsvét alkalmából. Húsvét a központi ünnepe a keresztényeknek, amikor emlékezünk Jézus
kereszthalálára, föltámadására. Hatalmas nagy győzeleme ez az emberiségnek, hogy egy ember, aki az Úristennel teljes egységben van, a názáreti Jézus megdicsőíti az atyát, és ugyanakkor megdicsőíti az ő tervét, az emberrel kapcsolatos szép képét, hiszen a maga képére és hasonlatosságára teremtette az Úristen az embert. És tudjuk, hogy Éva Ádám bűnbeesése óta többnyire szégyent hozott az ember az ő tervezőjére, teremtő atyára. Jézusban viszont teljes dicsőséget szerez az Úristennek az ember. A názáreti Jézus kicsi gyerekkorától kezdve öntudatosan, pontosan, szabadon és szívesen, örömmel teljesíti a mennyei atya reál vonatkozó tervét. Az első 30 év alatt úgy dolgozik abban a szegény családban, ahogy azt az atya kívánta tőle. És élete utolsó 3 évében pedig bizonyítja, ő az Isten fia. Az emberiség az Úr Jézus által egy hatalmas, nagy ajándékot kap. Jézus meghirdeti az Isten országát itt a földön, és egy nagy lehetőséget nyit az embernek az Isten országába való belépéshez, hiszen a legnagyobb akadályt, a bűneinket hárítja el, és ugyanakkor a bűneink okozóját, a megbukott szellemet, a sátánt. Kedves testvérek, Jézus nem csak akkor hozott dicsőséget az Úristennek, amikor nagy csodáit teszi, akár Kánában a vizet borrá változtatja, akár a viharzó tengert elnémítja, lecsöndesíti, de nem is akkor, amikor a Tábor hegyén megmutatkozik az ő barátainak isteni színeiben, szépségében, hanem akkor, amikor eljön az utolsó nap. Nagy csütörtökön a szokásos pászka vacsorára jönnek össze apostolaival, és akkor az Úr Jézus titokzatos szavakat mond, hogy odaajándékozza önmagát teljesen az ő apostolainak, majd a híveinek a világ végéig, hogy így marad köztünk. És az, amit nagy csütörtökön ő megígért, azt nagy pénteken megteszi. Úgy tűnik, hogy a szégyen útja kezdődik, de ő már előre megmondja barátainak, apostolainak, hogy most dicsőül meg az emberfia. Most fogja a legnagyobb dicsőséget hozni az Úristennek, és az egész világot fogja megváltani. Valóban hihetetlen dolog történik ezen az estén. Júdás elárulja őt, és jó néhány katonával érkezik az elfogatására. Az összes apostol megdöbben, elfut, Jézus viszont önként és szabadon engedi magát elhurcolni, és kezdődik az ő megkínzatásának éjszakája, majd másnap a kirakatper, és utána kezdődik a félelmetes, fájdalmas keresztútja. Jézus mindent a proféták jövendőlése szerint, az atya akarata szerint önként vállal. Nem hurcolják oda a Golgota hegyére, ő maga megy oda. Nem a latrok hívják oda maguk közé, Jézus maga megy minden bűnös közé azóta is. Leereszkedik a legmélyebbre. Jézus akkor ott a kereszten kimondja az ő győzelmének a kulcsszavát, beteljesedett. A mennyei atya megdöbbentő, csodálatos tervét tökéletesen megvalósítja. Ez a győzelem tehát, ez a pillanat,
amit csak harmadnapra láthatnak az apostolok és a szentasszonyok, majd még 500 ember. Kedves testvérek, ne felejtsük el húsvét ünneplésekor az egész évben, hogy milyen nagy árat fizetett az Úr Jézus értünk, ami megváltásunkért, ami szabadulásunkért, ami mennyországba, Isten országába lépésünkért. Nagyon fontos látni mindig magunk előtt, tehát a kereszt nekünk nem a szégyenfája, nem az átokfája, hanem az Úr Jézus győzelmének keresztfája. Kedves testvérek, ezzel a gondolattal kívánok nektek áldott húsvéti ünneplést. Mondjuk bátran, de valljuk meg ott is, ahol már veszélyes, hogy Krisztus feltámadt, ő valóban föltámadt. Alleluja! Feltámadt Krisztus! A munkácsi görögkatolikus egyházmegye nevében mindenkinek szeretnék boldog kegyelmekben, gazdag, békés és fényes húsvéti ünnepeket kívánni. A húsvét ünnepe az egyik legboldogabb és egyik legfényesebb ünnepe a mi egyházi évünknek. Az utrenyén így éneklünk. Ma mindenek betelnek világossággal, az egek, a föld és az alvilág. Ünnepeljék tehát az összes teremtmények Krisztus föltámadását, melyben megerősödnek. Krisztus föltámadásában megerősödünk, hiszen a föltámadás megmutatja nekünk aztat, hogy érdemes jónak lenni, érdemes az Istenbe hinni. Ahogy mondja Szent Pál apostol, ha nem lenne föltámadás, akkor nem lenne értelme az egész hitünknek, keresztény életünknek. Kedves testvérem, ha belegondolunk, valóban, ha a földi élettel mindennek vége lenne, akkor mi értelme lenne az Isten parancsolatai szerint élni? Mi értelme lenne jónak lenni? Mi értelme lenne szeretni? Mi értelme lenne a szenvedésnek, a nehézségeknek? Mi értelme lenne annak, amit Krisztus mond, hogy aki követni akarja őt, vegye fel minden nap keresztjét és kövesse? Csak a feltámadás világít rá arra, hogy van élet a földi életen túl is. Krisztus, aki első a holtak közül, aki feltámad, és aki megmutatja, hogy mindnyájunkra ez a boldogság, ez a feltámadás vár, megerősít bennünket. Az ő feltámadásába nyerünk erőt ahhoz, hogy elviseljük a hétköznapok nehézségeit is. Az ő feltámadásában nyerünk erőt ahhoz, hogy megbocsássunk, hiszen a megbocsátás emberi életünknek egyik alapja. A megváltás nagy műve, a Szent Nagypéntek megmutatta azt a megbocsátást, amelyet az Isten az ember felé mutatott. Az Isten megbocsátotta az embernek a bűneit. Jézus kereszt halála letörölte az emberiség összes bűnét, és aki a bűnbánat által a felfeszített Krisztushoz imádkozik, aki a bűnbánat szentségéhez járul, aki a Szent Jónásban megvallja bűneit, az bűnbocsánatot nyer, annak az Isten megbocsát. És éppen ezért a megbocsátás is nagyon fontos eleme a feltámadás örömének. Egy másik szép sztihira így beszél erről. Feltámadás napja van, világosodjunk fel ezen ünnepéllyel, és egymást, mint testvérek öleljük. A föltámadás által gyűlölőinknek is bocsássunk meg mindent, és így énekeljünk, föltámad Krisztus halottaiból, legyőzte halállal a halált, és a sírban levőknek életet ajándékozott. A békesség a megbocsátásnak az eredménye. A feltámad Krisztus is úgy köszönti apostolait, békesség nektek. Meg lehet, ez egy bevált szokás volt a zsidóknál, hiszen a zsidók úgy köszöntötték egymást, békesség, shalom. De ez a békesség a feltámadt Krisztus szájából már teljesen más értelmet nyert. Az a békesség, amely eltölt mindent és mindenkit. Az a békesség,
amely a krisztusi béke. És ez a békesség kell, hogy éljen a keresztények lelkében, a keresztények szívében. Még akkor is, hogyha körülöttünk sok gond, baj van. Még akkor is, hogyha gyakran békétlenségben, békétlen világban élünk. Olyan világban, ahol napi szinten történnek terrortámadások, ahol napi szinten az emberek gyűlölik és eltiporják egymást, nekünk mégis a krisztusi békét kell hordoznunk. Ennek a békének és a szeretetnek kell, hogy legyünk az apostolai. Azok, akik a feltámadt Krisztus békéjét, szeretetét, az Isten megbocsátó erejét és az örök élet fényességét viszik és hordozzák magukba ezen a világon. Kedves testvéreim, feltámadás örömöt ad mindenkinek arra, hogy elgondolkozzunk mindazokon az ajándékokon, amiket az Istentől kaptunk. Szeretném idézni aranyszájú Szent Jánost, az ő húsvéti beszédét, hiszen így szól, senki se siránkozzon a szegénysége miatt, hiszen feltűnt a közös országunk. Ne keseregjen senki bűnéi miatt, mert fölragyogott a sírból a bocsánat. Ne féljen senki a haláltól, mert megszabadított minket az üdvözítő halála. Amikor annak hatalma alá került, összetörte a halál erejét. Kedves testvéreim, erősödjünk meg Krisztus feltámadásában. Ne féljünk keresztényeknek lenni a 21. században se. Ne féljünk megvallni keresztény hitünket. Ne féljünk megvallni Krisztust a hétköznapjainkba, otthonainkba, családjainkba, munkahelyünkön. Ne féljünk attól, hogy szenvedni kell, hiszen a szenvedés után ott van a feltámadás, ott van Krisztus öröme, amelyet azoknak akar ajándékozni, akik hűek hozzá, amit azoknak akar ajándékozni, akik szeretik őt. Így a húsvét öröme legyen ott a hétköznapokban is. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek dicsőségére. Amen. A Görögkör és az Ortutai Elemér görögkatolikus szakkollégium szervezésében rendeztek sírlepel kiállítást a Beregszászi Magyar Főiskolán. Orosz Ildikó, a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola rektora kiemelte, a Görögkör élen jár a programjaival az általa képviselt görögkatolikus vallás bemutatásában. Kötelességünk, hogy Rákóczi szellemiségében minden Kárpátalján élő népnek, nemzetiségnek, felekezetnek megadjuk a teret ahhoz, hogy önmagát megmutatva hozzájáruljon ahhoz a békéhez, ami ezen a területen évszázadok óta él és működik, ami nem jellemző a világ többi részére. Remélem, ez a mai alkalom is ehhez fog hozzájárulni, hogy ezt az egymásra találást, egymás tiszteletét szolgálva tovább vigyük azt a nyugalmat, ami ránk, kárpátaljaikra jellemző, és ami az itt élő összes nép mély vallásosságából fakad. Előadásában Barta Elek, a Debreceni Egyetem professzora kiemelte. A síri lepel a görög-katolikus szertartásban használt szakreális tárgy, a halott Krisztus textíliára hímzett vagy festett ikonja. Minden ünnepnek van egy sajátos, elsősorban az adott ünnepre jellemző tárgyi kultúrája. Ahogy a karácsonynak a karácsonyfa, ahogy a nemzeti ünnepeknek akár a kokárda, vagy a nemzeti színű lobogó, ugyanígy a húsvét ünnepéhez is tartoznak olyan tárgyak, amelyek elsősorban erre az ünnepre jellemzőek. Ezek közé tartozik a bizánci egyház, görögkatolikusok liturgikus hagyományában a sírleppel vagy a plassenyica is. Persze más egyéb tárgyak is kapcsolódnak a húsvéthoz, ide tartoznak a húsvéti nyulak, nem csak tárgyaknak tekintjük őket természetesen, de ide tartoznak a csokoládéfigurák, ide tartozik a szentelt ételeknek az együttese, bizonyos olyan ételféleségek, amelyeket elsősorban húsvétkor szoktunk csinálni, ide tartozik a hímes tojás is, hiszen ennek több ezer éves hagyománya van.
ezeknek a tárgyaknak a körében a plastinica vagy sírlepel liturgikus funkciót hordoz, része az egyházi gyakorlatnak, és hát kapcsolódik a magánembereknek a hitéletéhez is, amikor a templomba belépnek, tehát hogy ez közismert azoknak a körében, akik a plastinicát mint olyat használják. Itt ezen a kiállításon ezekből a tárgyakból láthattunk egy nagyon szép összeállítást. A kiállítás anyagát a beregszászi magyar görögkatolikus esperesi kerület templomaiban ma is használt sírlepleiből állították össze. A legrégebbi a 19. századból származik. A tárlat központi eleme egy virágokkal feldíszített, a görögkatolikusok nagypénteki Krisztus sírbatételi vecsernyéjén használt plastenyica volt. Ez a lepel azt sugallja, hogy a halállal nincs mindennek vége. Az Isten azért jött el, azért hagyta ránk ezt a darab szövetet, hogy elmondja, a halál csak a kezdet, és azt, hogy ő végtelenül szeret bennünket. A tárlatot szervező görögkatolikus főiskolai lelkészség vezetője párhuzamot vont Krisztus feltámadása és a Munkácsi görögkatolikus egyházmegye újjáéledése között. Maros István elmondta, a kommunisták az egyházmegye működését 70 évvel ezelőtt tiltották be, és 30 éve újjászületett. Ha ránézünk egy plastinicára, akkor a halott Krisztusnak a megfestett alakját láthatjuk. Ennek többféle szimbolikus értelme van. Az egyház életének is vannak időszakai, amikor vértanúságban éli meg ezeket. Számos olyan hagyományunk és számos olyan történelmi időszakunk van, amikor ez a test újjáébred. Krisztus föltámadt, és az egyház is a föltámadt Krisztusnak a képviselője itt ebben a világban. A sírileplet a görög katolikusok a nagyszombati feltámadási szertartáskor az oltárra helyezik. 40 napig Jézus mennybe menetelének ünnepéig maradott. A rendezvényen görög katolikus nagybőti eledeleket is bemutattak, ezekről Pőszer Roland mátyfalvai görög katolikus pap tartott ismertetőt. Az imént az asztalon látott ételek, azok mind-mind ilyen hús és tejes és tojás nélküli ételek, amelyeket megpróbáltunk bemutatni, és megpróbáltunk mindent megtenni azért, hogy a hívek, a vendégek ezeket lássák, ezeket megkóstolják, és magukkal hazavigyék. Igazából a böjt az a lelki lemondásról is szól, nem csak a testi lemondásról, és nagyban hozzájárul ahhoz, hogy odafigyeljünk egyrészt önmagunkra, odafigyeljünk arra, hogy igenis a böjt az nem egy fogyókúra, nem egy olyan dolog, amit ezt most nekem a fogyás miatt kell megtennem, hanem amiatt, mert valamit szeretnék az Úristenért, a hozzávaló közeledésért megtenni. A mátyfalvai görögkatolikus egyházközség több olyan eledelt is elkészített és bemutatott, amelyet a hívek az egyház által előírt 40 napos böjt során fogyasztanak. Krumplilevesektől, faszújlevesektől kezdve, végezve mindenféle társákkal másodiknak derejék, tésztás eledelek, minden. Nagyon sok mindent tanultunk még a nagymamáktól, a anyutól, a szülőktől. A bemutatót követően mindenki megkóstolhatta az ételeket.